Alfa egység a helyén. Készen állunk a behatolásra. Buba Anta, önt és a fiát, Bruno Olivét azonnali hatállyal letartóztatom. Minden vagyonát zárolom. Csoda, hogy a töményet nem vitték el. Az RTL bemutatja. A cégük csődbe ment. Anya, mondd már valamit! Egészségedre, Anikő. És velem mi lesz? Neked legalább van hol aludnod. Na hát, Enikő. A keresztfiadnak szüksége van a segítségedre. Buba Antal. Isten hozott pantalós. Keresztapa. Azt hittem haragszik rám. Két nem. Különben nem fizette volna ki ezt a 100 milliós óvadékodat. Tessék. Ezt a szarkupacot. Otthonos, nem? Már nem csak csóró vagy, hanem a felmenőid alapján egy paraszt. Ezt hogy tudod ilyen nyugodtan mondani? Már most bevettem az esti altatómat. Árpa Attila és Dobókata főszereplésével Pokoli rokonok. Új sorozat, hamarosan az RTL-en.